Éjszaka van. Fáradt vagy, és szeretnél minél hamarabb hazaérni, ezért 90-nel hajtasz olyan útszakaszokon is, ahol ez nem megengedett. Egy kanyarhoz érsz, de hibázol. Későn próbálsz korrigálni. Az autó kontrollálhatatlanul sodródik. Hirtelen egy kemény, stabil tárgynak ütközöl, és egy óriási csattanást hallasz. Az első 10 másodpercben az autód első lökhárítója és a krómozott hűtőtárcsa darabokra törik. Az acéldarabok 4 centi mélyen belefúródnak a falba. A második 10 másodpercben a motorháztető felemelkedik, meggyűrődik, és a szélvédőnek csapódik. A forgó hátsó kerekek a levegőbe emelkednek, a lökésgátlók nekiütköznek a falnak, a lökésgátló hátsó alkatrészei az első ajtókon túl kinyomódnak a karosszériából. A tested 90 km/h sebességgel mozog tovább. Ez a normál nehézségi erő 20-szorosa. Ilyenkor több mint 1300 kilót nyomsz. A kinyújtott lábaid a térdizületnél eltörnek. A harmadik 10 másodpercben a tested elhagyja az ülést, a felső tested kiegyenesedik, törött térdeid a műszerfalnak csapódnak. A görcsösen markolt kormánykerék, műanyag és acél alkatrészei elkezdenek meghajolni. A fejed már a napellenző közelében jár. Mellkasod a kormányoszlop fölé emelkedik. A negyedik 10 másodpercben a karosszéria első 60 cm-e már megsemmisült, de a kocsi hátsó része még mindig körülbelül 60 km/h sebességgel halad előre. A féltonnás motorblokk áttöri a tűzfalat. Az ötödik 10 másodpercben félelemtől dermedt kezeit függőleges helyzetbe rántják a kormánykereket. A gravitáció miatt ráesel a kormányoszlopra. Az összetört kormány éles alkatrészei átszúrják a tüdődet és a bordaközi artériákat. A tüdődbe vér áramlik. A hatodik 10 másodpercben a lábaid kiszakadnak a szorosan befűzött cipőből. A fékpedál átlyukasztja a padlólemezt. A karosszéria középen meghajlik, az autó lefelé zuhan, a forgókerekek belehasítanak a talajba. A hetedik 10 másodpercben a kocsi teljes karosszériája eldeformálódik. A zsanérok leszakadnak, az ajtók kinyílnak. Egy utolsó rántásként az ülés előre csúszik, és valósággal felnyársalja a testedet a kormányoszlop kiálló csonkja. A szádból vér fröccsen ki, a szíved az elszenvedett sok hatására leáll. Halott vagy. Az ütközés pillanatától eltelt idő 7 másodperc. And I don't wanna get over you. It doesn't matter what you do, I just can't get over you. Speeding. Over you. You can't get over the carnage. And I don't wanna get on local roads, 8 out of 10 speed-related fatal crashes are caused by young male drivers. So speed is the biggest single cause of road deaths, and young males are the biggest single killers. Speeding. You can't get over the carnage.
slow down, take it easy. I see you there cruising right down the street. You take your little trip behind the wheel. Slow down, baby, put your mind at ease. Slow down, take it easy. Slow down.